Újabb tettünk következik. Pont a lápa hátal. Hát jó! Nem merek sehova. Nem mit sehova. Lasszik a vastérdű. Nem a vastérdű. Nem, ami ott a... De minek kapcsolod fel? Na? Tuti vagy? Szóval, ez újabb közreműködésünk következik, mert igaz? Vászokotyi, amióta Csernobylban szolgáltál, eljött sok idő. Eljött. Azóta a pacemakered is lejutott a térjedig. Próbálkoztunk meg, vagy tényleg azért szomorú Csernobylban ne lők rá! Azóta... Nem tudom, hogy gyere már ide! Basz meg! Ne, de na, agresszív azóta, gyere közelebb! Azóta olyan csávó, hogy ez... Hogyha esetleg valaki kerékbilincset tesz a kerekre, nézzétek meg, a saját férjével tekerítjük. A saját férjével, nézzétek, itt a kerékcsavar. Nézzétek meg. Csak így tesz a férjéhez, így erősebben koncentrálja, mert így. Várja, megerősíti. És erősen tud koncentrálni vele, igaz még most nem forog, mert a kicsit halmozott állapotban van, de tudja mozgatni. Tudás ki ne essen messze ilyen húhoz. De azóta annyi pénzt keresünk ebben, a kerékbirincs tolvajok vagyunk. Mutatvány. A kerékbirincsek. Várja, fel tudja emelni a kezét, így 19-es kulcsot teszem rá már is. Várja. A Csernobylnak a hátránya a kerékbirincs. Azóta. Olyan, Mityu Mackó. Mityu Mackó? Mityu Mackó, hát ez az idején a lásványiaknak, meg a vidéki embereknek. Na, görcsöld ki. Várjál már! Fordulj meg, görcsöld a lábad, görgy oldja fel. Várjál már! A görcsódás! És erősen ki tudom tekerni. Jó, nem az a coachot, ne? Amiféle maestro vagy. Mert hosszú gólok kell 19-es. Náni? Törlés, az asszisztenstől törlés. Az asszisztenstől nem értem, hogy miről beszélünk. Nem, abszolút beszélünk. Mityu Mackó, ne! Törlés, az asszisztenstől, az asszisztens nem nagyon foglalkozik vele, tessék nézni. Oké. Is van tegelni. Jó, vége a mutatványnak.